Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és ez az Itt vagyok legújabb epizódja. Ez az első adásunk ebben az új, rövidebb formátumban. Olyan 30 perces epizódok jönnek, ahol aktuális jelenségeket, friss kérdéseket, társadalmi-kulturális trendeket bontunk ki, fókuszáltan, gyorsabb ritmusban. Ma a futásról beszélgetünk, pontosabban arról, hogy hogyan lett a futás közösségi élmény, identitás és social media kompatibilis életforma. Ránklabok, Strava, teljesítmény, magány, közösség, és az a furcsa érzés, amikor egyszerre akarunk tartozni valahová, és jobbak lenni másoknál. A vendégünk Környei Viktória, a Running Latte Club alapítója, akivel arról beszélgetünk, hogy mi is az a Run Club valójában, miért lettek ennyire népszerűek, és mit adnak, vagy épp mit vesznek el a mai felnőtt életéből. Miért fut most mindenki? És mit keresünk közben egymás mellett? Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. Szia Viki, nagyon köszi, hogy itt vagy. Sziasztok! Szia Kata, én köszönöm, hogy itt lehetek. Az ismerőseim, hogyha éppen nem piláteszen vannak, akkor Run Clubokból töltenek fel Insta sztorikat. Mi az a Run Club? Igen, nagyon jól rátapintottál a két, szerintem jelenlegi legtrendibb sporttevékenységre. A Run Club, én ezt még ennél is jobban differenciálnám, ugyanis amit én csinálok, ez a Running Latte Club, amiről majd úgy is fogunk beszélgetni, ez egy social run club, ami közösségi élménnyel tölti meg a sportot, de ugye vannak a hagyományos értelembe vett run clubok, amik léteznek már sok-sok éve itthon is, volt jó pár nagy márka által üzemeltetett, ami viszont inkább egy edzésfókusszal tölti meg a közös futásnak az élményét, ahol ugye tartanod kell a tempót, ott akár egy edzéstervet követ, viszont mi és más hasonló social run clubok, meg abba vagyunk mások, hogy inkább erre a közösségi erőre, erre a közösségi élményre építünk, aminek nyilván a bázisa, vagyis így az alapja az a futás és a közös sport, ami aztán kiteljesül egy olyan együttlétté, ami meg termeli erősen a szerotonint, de nem feltétlen abból a célból jönnek el, például hozzánk, és ahogy látom a külföldi, vagy az itthoni hasonló klubokban, hogy ő most itt fussa le élete leggyorsabb tempóját, bár mindenki itt a saját motivációját tudja keresni, hanem inkább az, hogy közösségben legyen, ahol motiválják egymást, ez akár kihozza a másikat a komfortzónájából, motiváló erővel is, és így válik egy közös élménnyé a futás jelen esetben. Milyen társadalmi jelenségek járulnak hozzá az ilyen jellegű kluboknak a népszerűségéhez? Ez részben az izoláció, meg a magány, ami most azért egy nagyon hangsúlyos jelenség, vagy a sportnak, meg a mozgásnak a felértékelődése, vagy az ilyen nagyobb tömegek általi szeretete. Mi viszi az embereket hozzátok? Szerintem jó témák körül tapintottál rá, mert mindegyik is, én azt mondanám, nem is tudok egyet kiragadni. Most már nálunk több mint 5000 futó megfordult az adatbázisunk szerint. Vannak nyilván, akik rendszeresen visszajárnak, van, aki csak egyszer benézett, van, aki párszor, van, aki egy fél évig járt, és én így első kézből, ahogy beszélgetek velük, vagy épp kapcsolatban vagyok velük, tudom, hogy így kinek mi a motivációja, és így mondhatni, igen, egy ilyen kész primer kutatással állok szemben ott a futások alkalmával, akik folyamatosan adják a visszajelzést. Én azt gondolom, hogy egyrészt nálunk onnan közelítem meg, hogy nagyon sok a 20-30 év közötti, szerintem a 70-80%. Van néhány 16-17 éves futón kis tök érdekes, akik már ilyen fiatalon annyira tudatosak, hogy beleállnak a sportba, és a maradék az pedig a 30 plusz, és én látok abszolút egy olyan generációs jelenséget egyrészt itt a fiataloknál, ami lehet ez a Gen Z, vagy még ugye ez a késői milleniálok, hogy már ez az egészségtudatosság annyira az életük része, ami egyrészt nyilván biztos a múltban, vagyis így a koramúltban történt események hatása, akár a Covid miatt előtérbe került,
akár az, hogy annyi információforrás áll már a rendelkezésükre, és ha valakit jobban érdekel az egészség, meg a jövője, erre jobban rá tud kapni. Nyilván én azt is hiszem, az izoláció is egy nagyon erős pont és motiváció, ami miatt eljönnek, ez az urbánus elizolálódás, ami főleg szintén a Covid-nál, hogy 2 évig azért úgy el voltunk zárva egymástól, és most pedig egyre jobban az emberek be akarják hozni talán ezt az elvesztegetett néhány évet, és ugye a markáns social médiának a jelenléte, hogy beszélgetünk mindenkivel, mindig online vagyunk, de mégse vagyunk együtt. Hát meg egy kicsit azon is gondolkodtam, hogy azért ugye a futás szép lányok, csinos fiúk, tehát egy kicsit olyan, mint egy offline Tinder, tehát abszolút nem tudom, mennyire jellemző, hogy itt ismerkednek a fiatalok. Jellemző. Mi is volt, hogy meglovagoltuk ezt a hullámot, sőt volt médium, aki így írt rólunk egy cikket, habár nekünk nem ez a fő cél, és nem is ez volt a fő cél, hogy létrehoztuk a párommal a klubot, de nagyon sok szerelmi szál szövődött, sőt, idén lesz már egy esküvő is, ami a klubban, igen, okozta ismerkedés hatására jutott el ide, de nálunk, igen, ezt kicsit megfordítanám, hogy szép lányok, szép fiúk, mi pont szerintem a Running Latte Club azt képviseli, hogy bárki vagy bárhonnan jössz, tényleg nálunk 100 nemzetiség, ma számoltuk össze, együtt fut az ukrán, az orosszal, az izraeli, az arab nemzetiségűvel, és hogy nem az a cél, hogy te megjelenj ott a legtoppabb formátba, eljöhetsz úgy is, hogy neked az a mai kis győzelmet, hogy felvetted a futócipőt életedben először. Úgyhogy igen, ez szerintem vagy van, aki emiatt jön, mindenki más motivációval, van, aki az egészségéhez akar hozzájárulni, van, aki azért, mert így akar akár nem párkapcsolatot, de barátokat szerezni. Ahogy mondtam, nagyon sok a külföldi, nekik abszolút ez egy ilyen safe space tud lenni. Említetted a futásnak a transfer hatását, hogy az életnek az egyéb területeire is milyen hatással van az, hogy ilyen szintű kitartással, rendszerességgel, akár hosszabb távokat, tehát az ember fejben újra és újra legyőzi önmagát. Látsz olyan történeteket? Vagy vannak így olyan helyzetek, akár így nálatok, ahol ez így tetten érhető, és megváltozik valakinek az élete azáltal, hogy beépíti a futást? Nagyon sok élettörténetet látok a klubon belül. Akár az, hogy voltak ilyen erős visszajelzések, hogy valaki miattunk talált olyan közösségre, ami egy ilyen úgy hiszi, hogy igaz barátokat talált, és volt, aki azt mondta, hogy miattunk nem költözött el végül külföldre, vagy aki ugye az egészségvonala, és hogy olyan kilátástalan helyzetben volt, mert olyan egészségi problémával küzdött, hogy ez volt az ilyen utolsó mencsvára, hogy akár segítsen magának a fogyásban, és végül igen, le tudott fogyni, ezzel nem csak ugye magának okozza a saját példaképét, hanem másoknak is, és hát, ha így már valaki előrébb tud mozdulni az egészséges életterén, és ez én hiszem, hogy másoknak is nagyon inspirálóan hat, akár pedig a felkészülés, az élet minden területére, hogyha te túl tudsz lendülni önmagadon, igenis el tudod hinni, hogy hát én bármire képes vagyok, és ez a bármire képes vagyok, nem csak akár a munkába, hogy az egyik feladatot a to-do listedből elvégzed, hanem akár nagyobb dolgokra is lehetőség, vagy hogy igenis meg tudod csinálni, hogyha hiszel elég erősen benne, hiszen azért egy maratont is szerintem írtó nagy tisztelet bárki, aki lefut, de az, hogy te felkészülsz akár 14 héten keresztül, még úgy is, ha rossz idő van, még úgy is, ha nincs kedved, és hogy itt tudod bebizonyítani magadnak igazán, hogy te túl tudsz lendülni önmagadon. Meg tudod fogalmazni a közösségetek ilyen értékrendi alappontjait? Közösségünk értékrendi alappontjai egyrészt a befogadás, a nyitott hozzáállás mindenkihez, akkor az élet, igenlés, kitartás. Szerintem mindenki az életigenléshez hozzá kapcsolódik ez az optimizmus is, hogy azért mindenki egy ilyen optimista szemléletet hoz magával. Az, hogy merjük egymást kimozdítani a komfortzónájából, például az egyik
futónk, akire nagyon sokan felnéznek, ő az edzőnk, mondta, hogy minden évben lefut 60 kilométert Budapest-Esztergom, és a végén esznek egy jó szrapacskát már a szlovák oldalon. Aki akar, jöjjön vele, semmi kötelezettség, ha valaki csak, nem tudom, kevesebb kilométert bír, nyugodtan visszafordulhat, és elmentek vele heten olyan srácok, akik még sose futottak ennyit, és tudod, ez a tényleg és utána nekem is én pont nem tudtam elmenni, mert más programom volt, de hogy nekem is megjött a kedvem, hogy jó, hát amúgy miért ne, el kéne menni, és így magadat is legalább leteszteled, hogy mire vagy képes. Miben más érzés közösen futni, mint egyedül, akár fejben, akár testileg? Vannak, akik nagyon szeretnek egyedül futni, és el se tudják képzelni, hogy közösségbe fussanak. Én is ilyen voltam az elején. Ha egyedül futsz, annak van abszolút egy olyan jellege, hogy közben gondolkozol, analizál szituációkat. Nekem például nagyon sok ilyen kreatív energiám ott előtört, zenét hallgatok, vagy akár zene nélkül csak úgy magammal beszélgetek, és erre nagyon jól, ugye mennyire elfelejtünk sokszor egyedül lenni, elfelejtünk unatkozni, pedig milyen fontos, ugye ez a úgynevezett hustle culture is arra tanít, hogyha nem pöröksz ezerrel a nap minden percében, akkor te nem is vagy értékes, pedig milyen fontos, hogy te csak úgy egy picit légy önmagaddal. Szerintem ezt adja az egyedüli futás, a közösségi futás pedig ott is tudsz önmagaddal lenni, viszont ez meg egy olyan élménnyel tölt meg, hogy és ott nem is azt kell hajtanod, hogy te most a leggyorsabb, az úgynevezett PB-det fogod lefutni. De PB ez csak segítsük, mert nem mindenki biztos, hogy érti, ez a personal best, tehát a legjobb időt. Igen, köszi. De hogy ott viszont tudsz másokkal beszélgetni, és én úgy fogalmaztam meg, hogy milyen jól tudsz úgy beszélgetni másokkal, hogy közben ugye mivel futsz, nem tudsz telefonozni, nem tudod a képernyőt nézni, és a másikra nem figyelni, hanem ott tényleg fókuszáltan tudsz figyelni a másikra, miközben sporttal ütöd el az időt. Vannak olyanok is a tagjaink között, akik már mondjuk 2-3 el szoktak járni, az a barátnős vagy barátos tali, hogy elmennek futni, utána beülnek egy kávézóba jót beszélgetni, hogy ez is milyen jó kis nekem ez a Covid óta én gyakorlatilag az addig ilyen étterembe járás, kávézgatás alakult át, akkor akár ilyen hosszú ilyen sétákká a barátaimmal, de hogy ezt nem egyre többen csinálják, hogy valami aktív dolgot csinálnak inkább közösen. Abszolút, és nálunk is ez teljesen látható, hogy a kis mikroközösségben, hogy akkor mit csináljunk? Menjünk el kickboxra, utána vacsizni, vagy igen, piláteszre, és utána reggelizni, vagy akár futni, és utána kávézni, úgyhogy ez így nagyon átalakulóban van, akár mint futás, és együtt töltött idő a barátokkal, vagy ez egy újfajta szórakozási forma is lehet. És mikor válik a közös futás tényleg mondjuk inspirálóvá, most elmondtál, vagy mikor válik nyomasztóvá? Tehát van-e olyan, hogy azért ez nem csak ilyen rózsaszín oldala van ennek a közös futásnak? Igen, ki hogy éli meg. Én mindig úgy próbálom felfogni, nekem mindig inspiráló. Egyrészt az, hogy mennyien futunk együtt, van egyfajta ilyen falkaérzés, hogy közösen vagyunk, erősek vagyunk, mi mindent is meg tudunk csinálni, hogyha 100 ember együtt fut, annak van egy ilyen euforikus érzése. Viszont van, hogy igen, elvisznek a srácok olyan terepfutásra, ami így meglátom az emelkedőt, és elgondolkozok, hogy miért keltem fel ezért vasárnap. De viszont azt is, ha te átforgatod az agyadba, tud inspirálóvá válni, hogy oké, nem baj, lesétálom, de legközelebb is eljövök, és akkor már megpróbálom legalább lefutni a részét. Úgyhogy szerintem én hiszem, hogy inkább inspirálóan hat, bízom benne, hogy kevésbé jön elő a nyomasztás érzése. Mi az, amit mindenkinek érdemes beszerezni, ami szükséges ahhoz, hogy a futás tényleg biztonságos, egészséges és jó élmény is legyen? Gondolok itt nyilván a futócipőre, de mondjuk érdemes-e bármilyen applikációt mindenféleképpen letölteni, tehát mi a kezdőszett a futáshoz? Mivel én abban hiszek, hogy a futás egy demokratikus sport, és nálunk sincsen kinézve, akinek épp nincs a, nem tudom, legújabb sportóra a kezén, vagy a legmenőbb szett, vagy a legmenőbb cipő, én hiszem azt, hogy te úgy is el tudod kezdeni, ha csak, és ezért is jó, hogy tényleg nem kell a legprofibb biciklit már beszerezned, hogy el tudj menni terepbringá, vagy országúti bringával,
hosszú távot tekerni, hanem akár bemész a Decathlonba, megveszed a te budgetednek megfelelő cipőt, megnézed, hogy te egyáltalán élvezed ezt a sportot, ad bármi örömöt, mert viszont, hogyha nem, szerintem ugye semmit nem kell erőltetni, ami nem megy, és annyiféle sport van, mindenki megtalálhatja maga számára való kedvezőt. Én amúgy javaslom a Strava letöltését is, mert hiszem, hogy annak van egy motiváló fázis, vagy hatása is, hogyha látod, hogy a barátaid is, vagy ismerőseid is elmentek, és te is bekapcsol ugye ez az érzés, amiről beszéltünk, hogy hát én sem akarok lemaradni, én is meg tudom csinálni, ha ő megcsinálta, és aztán viszont ez egy olyan ördögi kör, és annyira addiktív tud lenni, hogy be tud szerezni tényleg, aki már olyan szinteken van, az órát, akkor a géleket az edzéshez, az izotóniás ital, az ilyen kis övet, amibe bele tudsz pakolni, akkor már ugye van a futásnak is egyre jobban begyűrűződik a divatvilágába, hogy már ilyen menőszettek, nismárkák jönnek ki, vagy akár kollaborációk nagy ruhamárkákkal, akik kidobnak egy futó kollekciót, úgyhogy ez azért bele tud ásni mindenki a mélyébe, hogyha elkapja ez a lendület. Aki valaha futott már, és egy időben elég sokat futottam, az már találkozott a Strava nevű applikációval, és ebben szerintem sokan belecsúsztunk már, hogy elkezdtük használni a Strávát, elkezdtük nézegetni, hogy a többiek mennyit futnak, hogyan futnak, elkezdtük összehasonlítgatni a saját teljesítményünkkel. Hogyan kapcsolódik ez, vagy hogyan kezelitek ti például ezt, hogy a futásban, meg az ilyen típusú közösségi futásban és a digitális lenyomatában van egy hatalmas versengés. Tehát, hogy egy közösségi élmény, miközben azért úgy méricskéljük egymást, és megyünk egymás ellen. Igen. Én egyébként abszolút hiszek így az offline és az embercentrikus kapcsolatépítésbe, de nem vagyok álszent, mi is hibrid módon létezünk, már mint fenn vagyunk Stráván, klubszinten is, egyéni szinten is a futók, miközben megteremtjük az offline közösségi kapcsolódásért vagy lehetőségét, és ugyanúgy fenn vagyunk Instagramon, WhatsAppon, és egyébként én hiszem, hogy a Strávának is hatalmas ereje volt abban, hogy egyrészt a futás, meg a sport is ilyen felkapott lett, mert hogy ugye ott meg bekapcsolódnak az ilyen neuropszichológiai tényezők, hogy ugye látod, hogy más mit csinál, akkor én is akarom csinálni, ha ő meg tudta csinálni, akkor én is, és hogy így egymásra van egy ilyen motiváló erő, amihez hozzájárul, hogy ugye adod a kis kúdózt, amivel meg egy visszajelzést adsz a másiknak, és klubszinten is mi de folyamatosan feltöltjük a futásainkat, én nagyon sok futónak követem az útját, a fejlődési útját is, ami meg tényleg nagyon motiváló erővel tud futni, vagy hogyha látod ott akár a Stráván, hogy hú, most mennyi barátom futott ezen a futáson, ó basszus, én nem futottam ma, jaj, de gáz vagyok, úgyhogy biztos bekapcsolnak ilyen abszolút van egy ilyen motivációs része, és csak van egy ilyen kis magamutogatás része is, és hogy ezzel szerintem néha az ember úgy be tud szorongani attól, amikor ránéz, hogy nem tudom, a másik éppen lefutott egy félmaratont, és én egy hete nem bírtam kimenni a pályára, és ez azért tud szerintem rossz érzést is okozni. Tud, és én mindig azt mondom, hogy a futás, én tavaly futottam először egy maratont, és amire nagyon megtanít, az az alázat. Az, hogy nem minden futás ugyanolyan, még így is, hogyha nem készülök versenyre, hogy amúgy egy 5 kilométer, hát basszus, futok már 12 éve, milyen könnyű, de van olyan nap, hogy nem, mert nehezek a combjaim, mert rossz az idő, mert nem olyan a kedvem, és ugyanúgy, hogy ősszel lefutottam x idő alatt egy félmaraton, most így visszanézek, hogy úristen, ezt hogy csináltam, most akkor menni fog, úgyhogy szerintem megtanít egyfajta alázatra, és én azt is veszem észre nálunk a tagoknál, hogy én úgy látom, és ezt is hiszi a Running Latte Club is, hogy te már akkor is futó vagy, hogyha eljössz velünk, és felveszed a cipőt, vagy megteszed az első lépést, és hogy mert én olyan fejlődési görbéket láttam, így a klub élete során van, aki úgy jött el velünk először, hogy egy Margit-szigetkört nem tudott lefutni, dohányzott, megállt, köhögött, levegővételért kapkodott, most pedig 80 kilométeres trail startterep ultra futásra készül. Arra abba a témában vagy különben szeretnék menni, viszont itt milyen félelmekkel érkezik az, aki mondjuk tényleg dohányozva, nem tudom, egy Margit-szigetkört nem lefutva betoppan hozzátok?
sokan érkeznek félelmekkel, ezt onnan is tudom, hogy az elején például nagyon sok üzenetet kaptam, akár a személyes Instagram oldalamra, akár a Running Latte Club Instagram oldalára, hogy egyrészt volt olyan, hogy én nem tudok angolul, az baj, tudok majd így veletek futni, vagy én csak nem tudom, 6:30-al futok, mehetek veletek, és az első lépést én ez némileg tudatos, némileg intuitívan jött, hogy ahogy jönnek új futók, én mindenkihez oda megyek, és csak annyit mondok neki, hogy szia, jó, hogy itt vagy, és hogy majd mindjárt mondunk többet is, így az elején szokott lenni egy ilyen köszöntő beszéd, hogy így mondjam, és ezt az attitűdöt átvették a tagok is. Ugye van én ebben tökre hiszek, hogy amilyen hogy ugye a fejétől bűzlik a hal, és hogy amilyen akár egy cégnek a vezetője, akár egy szervezetnek, jelen esetben egy klubnak, azt az attitűdöt átveszi a csapatnak a többi tagja is, és ez nagyon szépen látszik nálunk is, hogy már a tagok is, ahogy látják, hogy valaki ott egyedül ácsorog, elkezd akár vele beszélgetni, és ad egy nyitást, és ez már megteremt egy olyan légkört, hogy én akkor jó helyen vagyok. Van, aki olyan félelemmel jön el, hogy igen, nem tudja tartani a tempót, van, aki az, hogy egyedül jön, ő szorong, nem szeret közösségbe lenni, de viszont aztán olyan változások, ahogy megérkezik, látom rajta, hogy még ilyen kis meg van szeppenve, a végén meg teljesen kinyílik, egyrészt az, hogy ez az sikerült, lefutottam, és van egy ilyen mámorérzet az egészben. Pénzbe kerül a Run Club, és hogyha igen, akkor mennyi és miért? Nálunk ingyenes, heti 2 futás, egy szerda este és egy hétvége reggeli, viszont az idő során kibővült egy keddi edzéssel, ami viszont már előfizetős alapú, ezt egy új-zélandi futónk, aki licenszált edző, ő tartja, kis csoportos edzés, viszont kap az ember egyéni felkészítő tervet, ez viszont az igény miatt alakult ki, és azért se tettem fizetőssé, mert hogy én hiszek, hogy a futás az egyik legdemokratikusabb sport, nem kell hozzá, ha akarsz, nem kell edzőterembe, csak az utcán is el tudsz menni. Kevés rosszabb ötlet van annál, mint amikor valaki felkészületlenül neki megy egy félmaratonnak. Ti ezt egyrészt hogyan kezelitek, meg szerinted mi az, ami kell ahhoz, hogy valaki elkezdjen, és aztán elkezdjen fejlődni a futásban? Igen, ebben igazad van. Egyrésztről azért is, mert olyan váratlan meglepetések tudnak történni egy verseny alatt, hogy rosszul leszel, nem úgy reagál rá a szervezeted, te azt hiszed magadról, mert életedben edzettél, de ott mégis kijönnek akár olyan gyomorfájdalom, akár az lábad nem lesz eléggé megedződve. Mi egyéni tanácsadást olyan szinten nem biztosítunk a futóinknak, viszont azt, ha már látják egymáson, hogy elkezdett edzeni, és készült egy felkészülési tervvel, akkor ez tudja motiválni a többieket, és ami miatt én hiszem, hogy nagyon fontos az edzés, az, ahogy mentálisan felkészít a versenyre, mert ott tudnak igazán váratlan dolgok történni, és szerintem ez a legfontosabb része, nem is az, hogy te lefutod, hanem hogy előtte te már elköteleződsz, motivált leszel, kitartó, mert van olyan is, hogy én lefutok egy maratont, aztán amikor meg kell tenni az első hosszú futást a héten, akkor már feladod, hogy a következőt mégsem. És ugye általában úgy van felépítve egy félmaraton, vagy egy maratonverseny felkészülés, hogy abban van heti egy hosszú futás, ami lehet, hogy elindul 15 kilométerről, felmegy 20-ra, ha maraton esetében felmegy 30-ig egy rövid táv, egy sprint, egy ilyen könnyű futás, és itt dől el igazán, hogy te mennyire vagy kitartó. Említetted, hogy ez a 20-as, 30-as korosztály, akiből a legtöbb jár hozzátok. Vannak idősebbek? Tehát, hogy érdemes menni akkor is, hogyha valaki, nem tudom, ennél 40-50-60, akár 70 évesen hallgat minket? Abszolút, mi mindenkit nagy szeretettel várunk, voltak és vannak is idősebb futóink. Van, aki például volt, hogy elhozta az anyukáját, és utána az anyuka ragadt velünk, de valószínűleg azért ez a korosztály, aki a leginkább jár, mert náluk jönnek elő olyan generációs problémák, amiről korábban is beszéltünk, akár az izoláció, a kapcsolódási igény, vagy ez a tudatosabb életmód. Említetted az ultrafutást, nekem kicsit olyan, mint hogyha egyre több ismerősöm ultrafutna, triatlonozna, extrémmenezne, és még ide sorolom a Hyroxot is, ahol szintén van egy 8 masszív kilométer a versenyben. Szerinted miért váltak ennyire népszerűvé ezek a csúcs teljesítményű távok?
Van a futásnál egy ilyen mondás, hogy van, aki valamiért fut, de van, aki valami elől. És szerintem egy ultra futásnál, ha bár én még nem futottam, de ott biztos már olyan mentális dolgok jönnek elő, ami miatt csinálja, és ami miatt át akar lendülni, és nem biztos, hogy csak magának akar bizonyítani, hanem valaminek. Mindezért hiszem, hogy van már a sportnak egyfajta terápiás jellege, ahol te tudsz bizonyítani magadnak, és ez, hogyha te kitartóan edzel a célodért, azt hiszem az élet nagyon sok területére utána le tudod, igen, akár a munkába, hogy de hát én lefutottam egy maratont, nem már, akkor ezt nem tudnám megcsinálni, vagy hogy én milyen kitartóan felkeltem hajnali 6-kor, hogy elmenjek a hosszú futásomra, vagy akár a Hyrox edzésre, mert hogy benne volt az edzéstervemben, tehát szerintem ennek van egy nagyon erős terápiás jellege. Most így visszagondolok a saját félmaratonjaimra, és ezt csak megerősíteni tudom. Van olyan, hogy ez valakinek nagyon nem való? Tehát, hogy akinek adott esetben ti is azt mondjátok, hogy inkább, tehát, hogy neki nem biztos, hogy a futás az út? Én abba hiszek, hogy szerintem mindenki tud futni, tök érdekes, meg lehet, hogy hülyén hangzik, de hogy az ősember is futotta a zsákmányért, vagy épp a vadállat elől, és itt dől viszont el, hogy te mennyire, ahogy már ezt korábban is felhoztam, mennyire tudsz elköteleződni és hinni a célodban. Mi úgy mindenkit azzal várunk, hogy a saját határait feszegesse, és itt meg tudja velünk tapasztalni azt, hogy ugye a közösségnek van egy nagyon erős húzó ereje nálunk, ami lehet, hogy észre se veszi, hogy milyen könnyen ment ez az 5 kilométer, nem is gondolta volna. És ez hogy működik, hogyha te 5 perces kilométereket futsz, én meg mondjuk 7 perceseket, akkor mi hogy futunk együtt? Na, az úgy van, hogy akkor én vagy meg lassan futok veled, abban, és akkor legalább tudunk beszélgetni, de úgy van, hogy a sok ember így eloszlik, elől mennek a gyorsabbak, középen akik ilyen középtempó, és akkor a lassabbak a végén, de senki nem nézi nálunk, hogy te milyen tempóval futottál, vagy hogy ki ért be esetleg utoljára, tényleg nem figyeli, én se. A lényeg az, hogy beérsz, de volt olyan futónk, aki nagyon vicces eljött, 3 kilométer tudott futni, és akkor a végén nevetve jött oda hozzám, hogy én a többit az villamossal jöttem, és mondom, nem baj, a lényeg az, hogy itt vagy, majd a kövi alkalommal, vagy következő alkalommal már biztos sokkal jobban fog menni, és így, hogy egymást motiváljuk, tényleg mindenki ki tud lépni kicsit, feszegetni a határait. Ha egy mondatot kéne mondanod azoknak, akik hezitálnak, és most így gondolkoznak azon, hogy elmenjenek-e akár hozzátok, akár egy másik ilyen típusú kezdeményezésben, mi az, amit mondanál? Én azt mondanám, hogy a futás olyan helyekre tudja elvinni az embert, amit álmában nem gondolt, és ezt így nyilván értse mindenki úgy, ahogy akarja, ki akár a saját teljesítményébe, ki akár egy mentális úton, ki akár engem olyan emberekkel hozott össze, olyan életre szóló, hiszem azt, hogy barátaim lettek, meg példaképeim, meg lehetőségek, amikre nem is gondoltam volna. Úgyhogy én ezt üzenném. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, Viki. A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönjük szépen, hogy itt voltatok, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával.